Keresek egy embert. Halló? Szemészet? Keresek egy embert. Olyan szúros tekintetű. Várok. Halló? Ortopédia? Keresek egy embert. Mint komorbikáé. Várok. Halló? Fülészet? Keresek egy ember. Keresek egy ember! Nem szóltam. Hogy? Jó, várok. Halló, telefon doktor? Most a telefonnal vagy a doktorral beszélek? Egyikkel se, keresek egy ember. Várok. Halló, lakótelepsziológia? Keresek egy ember. Olyan egy tömbből faragott. Ki fogadja a liftbe a köszönést. Várok. A liftre is. Halló, körzeti orvos? Keresek... Pénzt is, de most ember. Várok. Halló? Baleseti sebészet? Keresek egy nem gyalogost autóst. Ember! Várok. Halló? Öngyilkosokat karban tartók? Keresek egy ember. Nem százalékarány. Várok. Halló? Hullaboncolda? Keresek egy ember. Lehet többből is. Várok. Halló, elvonók ura? Keresek. De eliszom. Halló? Öröklődéstan? Keresek egy embert, aki az előző generációk jó tulajdonságait is. Halló? Szülészet? Keresek egy embert.